The world is sick. The world has a disease. And that disease is greed. Ne vegyék el az őslakosok földjét, mivel nekik ez egy fontos dolog, és nekik ez kapcsolatot jelent a természettel, háborítaná ezt a kapcsolatot, ez az olajvezeték, amit oda terveznek. Észak-Amerikában háború van, a nagy olajcégek az amerikai kormánnyal és magánhadsereggel fegyveresen támadtak az amerikai őslakosokra, az indiánokra, akik a szent földjüket védik, egy óriási olajvezeték ellen, ami környezetrombolással jár, beszennyezni a környék ivóvízbázisát. Ez két külön dolog, tehát bementünk azért, ez nem bejelentés köteles, amúgy is, tehát nyilvánosan terület, ezért bementünk oda figyelemfelkeltő akciót tartani. Magyarországon az egyik legnagyobb bank, ami támogatta ezt a beruházást, az a Citibank, illetve az E4-es biztonsági cég az, amelyik harci kutyákkal, könyvgázzal, mobilvezetékekkel támadja az ott békésen demonstráló indiánokat és a velük szimpatizálókat. A hatóságok és például a G4-es security emberei harci kutyákkal, paprikasprével, gumilövedékekkel támadnak a békés tiltakozókra. Ezt, ha összefogunk, meg tudjuk állítani. Itt van például a Citibank, ami az egyik fő támogatója ennek a projektnek. Bojkottálni kell az ilyen etikátlan bankokat, akik környezetromboló projektekben vesznek részt. A legnagyobb norvég bank például már kiszállt ebből a projektből társadalmi nyomás hatására. Ha összefogunk, nem támogatjuk ezeket a cégeket, ezeket a bankokat, higgyétek el, a pénzünkkel szavazunk. Ne rakjuk olyan helyre a pénzünket, akik ilyen projektekhez, ilyen embertelen projektekhez használják föl a mi pénzünket. Választhatunk etikus bankokat, etikus cégeket, akik törődnek a bolygónkkal, törődnek az emberekkel, és törődnek mindenféle érző lényel ezen a földön. Ne támogassuk ezeket a romboló projekteket, ne támogassuk ezeket a bankokat, akik ellenünk vannak a mi pénzünkből. Remember, united we stand, divided we fall. Össze kell fognunk, egyre több embernek felébredni, és akkor meg tudjuk állítani ezeket az embereket, ezeket a kis csoportokat, akiket csak a profit, csak a kapzsiság hajt.